Az IC felfázása korszerű, hatékony tőzegáfonya készítmény a húgyút egészségének védelmére. De hogyan működik? Hatóanyaga a Cranberry aktív elnevezésű tőzegáfonya kivonat. Mit mond róla a tudomány? A húgyúti fertőzéses betegségeket, a felfázást az E. coli baktériumok okozzák. A húgyút falán megtapadva gyulladást indítanak el. A szabadalommal védett Cranberry aktív hatóanyaga az antiadhéziós tulajdonságának köszönhetően megakadályozza a coli baktériumok megtapadását. A baktérium körül fizikai bevonatot képez, ezáltal a baktérium képtelen a hólyak falán megtelepedni, s végül a vizelettel együtt távozik. De mi a különbség a PAK és a Cranberry aktív hatása között? Az Európai Élelmiszerügyi Hatóság szerint a PAK-ra, a proantocianidinre vonatkozó kutatások nem támasztják alá a hólyakrút megelőzésére és kezelésére vonatkozó állításokat. Ezzel ellentétben a Cranberry aktív in vivo és ex vivo antiadhéziós kísérletek alapján bizonyítottan kezeli és megelőzi a felfázást. Ön tehát melyik terméket választja? A meggyőző, klinikai eredményeket felmutatót, vagy amelyiknél nem kielégítő a tudomány? A Cranberry aktív szabadalommal védett kivonat, amely a gyümölcs összes hatóanyagát tartalmazza, nem csak a PAK hatóanyagot. Magyarországon a Cranberry aktív hatóanyagot az IC felfázása készítmény tartalmazza, amelyet orvostechnikai eszközként regisztráltak. Javasolt a felfázás kezelésére, megelőzésére. Az IC felfázása készítmény bizonyítottan védi a húgyút egészségét.